Üdvözlöm a kedves nézőket! Április 12-én a magyar nép több objektumot visszakapott, amelyet a lakosság azóta is bejárhat, mint például a Karmelita, minisztériumi épületek. Van azonban egy épület, amely legalább ennyire fontos volna, és óriási hasznot is hozhatna Magyarországnak, hogyha bejárható lenne, és ez szintén a várban van. És azt gondolom, hogy most már semmi ok nincs arra, hogy elzárva tartsák a nyilvánosság előtt. Ez az adás erről a bizonyos épületről, pontosabban egy bunkerről fog szólni, nevezetesen az úgynevezett vezetési pont Péper 50, vagy más néven K római 3-as objektum, aminek rendkívül érdekes története van, és azt gondolom, hogy egy páratlan turisztikai látványosság lehetne, hogyha megnyitnák, adott esetben egy kiállítással egyéb kötve a széles nyilvánosság előtt. Ezt az adást nagyon nehéz lett volna illusztrálnunk, mert az objektumról szinte alig lelhetőek fel képek vagy mozgóanyag, annak ellenére, hogy egyébként volt egy kegyelmi időszak 2010-ben, Sólyom László akkori köztársasági elnök leköszönésének napján, amikor lejárt a mandátuma, ő tartott egy bejárást, amire engem is meghívott, de ott én nem fotóztam sajnos. Azonban Somogyi Levente, aki egy kiváló weboldalt is üzemeltet, és különböző bunkertúrákat szervez, amit itt is mindenkinek sok szeretettel ajánlok, ő bejutott aztán az objektumba, és készített is erről egy anyagot, aminek a képeit használjuk mi most ebben az adásban, és nagyon szépen köszönjük neki, hogy ezt lehetővé tette számunkra. Térjünk vissza most ehhez a vezetési ponthoz. Ugye minden országban létre kell hozni egy idő után bombázás, veszély, stb. Egy olyan bázist, ahova a kormányzat vissza tud vonulni egy katonai krízis esetén. A 30-as években ez mindenkit elért, ugyanis általános volt az a nézet, hogy az új háború, az légi háború lesz alapvetően és rendkívül pusztító csapásokkal jár. Így Magyarországon is megindultak az ezzel kapcsolatos tervezési munkálatok, és a Várhegy gyomrában 1936-tól Ull Károly és Ullarik Róbert építészek Karics Ottokár egyetemi tanár geológus vezetésével készítettek is egy kormányzói óvóhelyet. Ez a kormányzói óvóhely gyakorlatilag az alagút mellett helyezkedik el, 100 főt tudott volna befogadni. A források megoszlanak arról, hogy mikor készült el, vannak adatok arra, hogy már 39-ben, más adatok szerint 1942-ben, ami tény, ez az objektum eredetileg 100 főt tudott volna befogadni, 35 köbméteres gázolajtartállyal, 200 kg-os kenőolajtartállyal, 466 köbméter víztartállyal és 200 kW-os dízelmotorral rendelkezett, tehát nem volt egy ilyen óriási nagy létesítmény. Viszont egy igazi kihívás volt a megépítése, annak ellenére, hogy a Várhegy egyébként tele van mindenféle pincével, lyukkal, a márga elég jól bányászható. Maga az építkezés egyébként alapozhatott egy sokkal korábbira, ugyanis amikor az alagutat építették, akkor a föld egy részét azt nem oldalról, hanem felülről termelték ki, tehát már akkor létrehoztak egy kútszerű mély járatot, amiben később ennek az objektumnak a lépcsőháza is került. A bunkernek összesen 6 különböző kijárata volt. Ki lehetett menni a Színház utcába, ahol a miniszterelnökség, illetve mellette a külügyminisztérium székelt. Vezetett egy lejárat a Királyi Palotából, konkrétan Horthy Miklós lakosztályából. Volt egy lejárata a Sándor Palotából, be lehetett menni innen rögtön az alagútba, ezeknek egyébként az ajtajai ma is látszanak, hogyha valaki átmegy az alagút, nagyjából az alagút közepén. Volt egy kijárat az Öntőház utcában, az Öntőház utca nevét talán nem mindenki ismeri, hogyha kilépünk az alagútból Budáról Pestre haladóan, ott van a Sikló, és a Sikló mellett jobbkézfele megy felfele egy utca, ez az Öntőház utca. Itt eredetileg egy zsinagóga is állt, és ez 1943-ban égett egyébként le. A zsinagóga mellett is volt egy kijárat. A kijárat az ma is megvan, két ilyen
garázs bejáratra emlékeztető fémkaput lát a gyanútlan arra járó, de ez valójában ennek a kormányóvóhelynek a bejárata, és megjegyzem, ezt használták aztán később a 60-as évektől személyzeti bejáróként. És emellett még van a Dózsa György tér mellett is egy kijárat. A kor követelményeinek ez az egész komplexum megfelelt, ugyanis nem atomháború ellen tervezték, hanem csak egyszerű bombázás, illetve gáztámadás ellen volt felszerelve. Azonban érdekes módon Horthy ezt egyszer se használta. Annak ellenére, hogy 1944 tavaszától Budapestet több bombázás éri, a kormányzó soha nem ment le erre az óvóhelyre. Állítólag a család tagjai közül néhányan lementek, de igazából ők se gyakran. Az első esemény, ami ehhez a bunkerhez köthető, az paradox módon a kiugrás napja, ugyanis a szupertitkos objektumnak a létezését, elhelyezkedését érdekes módon a német fél tudta, és a német titkosszolgálat a 22-es SS lovasadosztály egy kommandójával a járatokon keresztül innen az alagútból is indult felfelé, és aztán a kilépésnél tűzharcba is keveredett a magyar királyi testőrséggel. Budapest ostroma során azonban a létesítmény az egy nagyon fontos szerepet kapott, ugyanis 1944. december végén ide költözött be a 9. SS hegyi hadtest parancsnokság, Karl Pfeffer Wildenbuch tábornok vezetésével, és nem sokkal később ide költözött aztán a budapesti első hadtest parancsnokság is, aminek Hindy Iván volt a parancsnoka. Én még beszéltem Hindy Iván hadtest parancsnok hadműveleti osztályvezetőjével, Kovács Szavér Ferenc vezérkari századossal, aki szintén ebben az óvóhelyben volt. Ezt úgy kell elképzelnünk, ez egy kétszintes objektum, aminek egyik szintjét kapták meg a német, a másik szintjét pedig a magyar parancsnokságok. Pfeffer Wildenbuch nem is nagyon hagyta el ezt a bunkert az ostrom alatt, olyannyira nem látták a bunkeren kívül, hogy a német katonák között az a szóbeszéd terjengett, hogy biztos meg fogja kapni az ostrom végén az aranysebesülési jelvényt, mert hogy meg fog vakulni, amikor természetes fényt lát. Hozzáteszem, hogy az óvóhely mellett maga az alagút is tele volt egyébként, ekkor részben járművekkel, részben katonákkal, irdatlan mennyiségű sebesült volt az ostrom alatt, több mint 10 000, akik nagy részt a vár különböző kazamatáiban próbáltak menedékre lelni. Egészen szörnyű állapotok voltak. Van legenda arról, hogy a szovjetek lelángszorozták ezeket a kazamatákat, ez így ebben a formában nem igaz, ugyanis elég sok túlélőnk is van, akik sebesültként, már német katonák sebesültként túl tudták élni az ostromot. Az azonban tény, hogy a szalma fekhelyen cigarettázó sebesültek állandó veszélyt jelentettek, és volt eset, amikor meggyulladt pont az eldobott cigarettacsiktől az óvóhelyek berendezése, az egyik helyen a várban konkrétan ki is tört egy tűz, és ott nagyon sokan elpusztultak. Az óvóhely 1945 után egy darabig használaton kívül volt, azonban 1950-ben döntés született arról, hogy ezt a hidegháború követelményeinek is meg kell feleltetni, és ki kell bővíteni, és egy óriási építkezés indul meg, sőt nem is több, mert nem csak ezt a bunkert építették ekkor meg, hanem Budapesten több más óvóhelyet is, illetve jobbágyéba például egy komplett föld alatti lőszergyárat. Lényeg az, hogy 1950-ben ezt a 80 méter hosszú termet, ami addig létezett, ezt 120 méteresre bővítették, összesen 2x36 szobára, és emellett hozzá toltak még egy T-objektumot a vár gyomrában. Ebben külön az 5 legfontosabb minisztert akarták elhelyezni, volt mindegyik szobának előszobája is, voltak tárgyalók, összesen 6000 négyzetméternyi területet hoztak így létre. Most azért van valami furcsa abban, hogy mi volt a koncepciója.
teljes elzárás esetén, tehát hogyha levegő se jut be, akkor ez az egész bunker komplexum 12 óráig lett volna képes működni, ami nem egy hosszú idő. Egyébként, hogyha szűrt levegőt használnak, akkor 15 napig lehetett volna bent működni, és 200, illetve túltelítettség esetén lehet, hogy 400 ember is elfért volna. Amellett, hogy ezt a bizonyos T-objektumot hozzárakták az eredeti bunkerhez, még több alagutat is építettek, az egyik a D-alakút, valamint felépítették a Dózsa György tér mellett a úgynevezett K-barakkokat, ami hivatalosan a polgári védelem római 2-es számú anyagraktára. Ott van egy focipálya, és a focipálya mellett látszanak is ezek a sufniszerű épületek. Az üzemeltetői bejárás egyébként onnan van, és nagyon szórakoztató, mert vannak mindenféle táblák bent, amin jelölni kell, hogy hányan vannak éppen lent az objektumban, már csak azért is, hogyha például esetleg egy próbariadót tartanak, és mondjuk a gázbiztosságra tesztelik az objektumot, akkor azért nagyon nem mindegy, hogy kik vannak lent, és kik nem. És akkor itt beszéljünk a többi objektumról is csak egy szóval, hogy lássuk, hogy milyen óriási komplexum jött itt létre. Ez azért is fontos, mert ugye mind a mai napig arra hivatkoznak, és hát a TEK is arra hivatkozott, hogy hát ezek szigorúan titkosak. És ezért el is zárják a széles nyilvánosság elől. Na most ez a magyar lakosság számára szigorúan titkos, ugyanis az összes nyugati titkosszolgálat pontosan mindegyiknek a helyét ismeri, és azt, hogy a nyugati titkosszolgálatok ezt ismerik, ezt egyébként a magyar titkosszolgálat is tudta, ugyanis pontosan nyilvántartotta, hogy ki az, aki az építésről nyugatra disszidált, és mint disszidált személy milyen információkkal rendelkezett az objektumról. Így azt is tudni lehet, hogy majdnem mindegyik objektum építéséről volt olyan magasan specifikált, tehát nem egyszerű kubikos, hanem mérnök vagy főmérnök beosztású személy, aki nyugatra disszidált, és azt is tudjuk, hogy mindenkit, aki például az Amerikai Egyesült Államokba telepedett le, azt ott előtte elég alaposan kikérdeztek. Tehát vissza a létesítményekre. A K1, ez a jobbágyi andezit fegyvergyár, tudomásom szerint, ha kitör a világháború, de szólnak előtte, akkor a magyar kormány ma oda menne. A K2-es, ez az erdőbénye fürdő, ami hozzám igen közel áll. Ez ugye a harmadik világháború esetén a magyar honvédségnek az irányítását venné át, és csapataink onnan kapnák a vészjeleket. Addig, amíg lehet. A K3-as ugye a Királyi Vár, a K4-es a Bujáki Vár alatti, illetve melletti objektum, és van még egy külön kormányzati objektum tudtommal Lilafüreden is. Most maga ez a K3, tehát a Királyi Vár, ez 2001-ig rendesen használatban volt. Ez alatt azt kell érteni, hogy olyan műszaki színvonalon tartották, hogy gyakorlatilag 1 órán belül tudta volna fogadni az oda látogatókat. 2001 és 2005 között erről már letettek, ugyanis teljesen elavult volt az a létesítmény már akkor is. Tehát egy atomcsapást nem tudjuk, hogy egyáltalán túlélt volna, annak ellenére, hogy mindenféle pótlagos építkezések történtek benne. 2005-ben a szigorúan titkosságát feloldották, de ettől még nem lett látogatható. Ahogy említettem, én teljesen véletlenül tudtam egy ilyen VIP bejáráson részt venni itt, és 2010-ben Orbán Viktor egyik első dolga az volt, hogy ezt az egész objektumot megint titkosította. Az objektum hallatlan izgalmas, ugyanis elég sokat elárul azokról a korokról, leginkább a szocializmus koráról, amiben hát a legutoljára hozzányúltak. A 44-45-ös dolgokra semmi nem emlékeztet már, ezt hozzá kell tennem. A belső berendezés az alapvetően az 1950-es, 60-as és 80-as évek állapotát tükrözi. Elképesztően puritán, fogalmazzunk így nagyon jó indulatúan, tehát nagyjából egy minisztériumi portásfülke műszaki és kényelmi színvonalán van ellátva, ahhoz képest, hogy egyébként a politikai bizottság tagjai laktak volna benne, úgy, hogy be volt készítve mindenkinek a gyógyszere is, talán egy egyhavi mennyiségű gyógyszert folyamatosan frissítettek benne Kádár Jánosnak és társainak, tehát nagyon-nagyon szerény, és helyenként kifejezetten ízléstelen, helyenként pedig a Sztálin barokk érettebb jeleit mutató objektumot látunk itt.
amit nem csak ez a két óriási terem jelent, tehát az egyikben ugye 72 helység van, a másikban is azért a T-objektumban jó néhány, hanem az irdatlan mennyiségű folyosó is. És azt gondolom, hogy ez egy óriási érték. Ha ezt megnyitják, megtöltik egy hidegháborús és második világháborús kiállítással, biztos vagyok benne, hogy dőlne belőle a pénz. Hiszen egy sokkal szerényebb magánerőből létrehozott projekt, a Sziklakórház Múzeum is évek óta egy sikeres dolog, nagyon jól üzemel. Itt annak sokszorosát lehetne létrehozni, ráadásul a főváros szívében egy páratlan hidegháborús múzeumot, olyat, ami egész Európában is azt gondolom, hogy versenyezhetne. Hogyha ez az üzenet eljut azokhoz, akik itt dönteni tudnak, akkor már megérte megcsinálnom ezt a videót. Köszönöm szépen a figyelmeteket!